A 107. Zsoltár. Alleluja! Hálát adjatok az Úrnak, mert jó, mert az ő irgalmassága örökké való. Mondják, akiket megváltott az Úr, akiket megváltott az ellenség kezéből, és a tartományokból összegyűjtötte őket, napkeletről és napnyugatról, északról és a tenger mellől. Tévelyektek a pusztában, a vizetlen helyen, nem találták útját a városnak, ahol lakjanak. Éheztek és szomjaztak, megfogyatkozott bennük a lélek. És kiáltottak az Úrhoz a szorongatásokban, és a veszedelmeikből kiragadta őket. És egyenes útra vitte őket, hogy eljussanak a városba, ahol lakjanak. Hálát adjanak az Úrnak irgalmasságáért, és csodáiért, melyeket az emberek fiaival művelt, mert megitatta a szomjazó lelket, és az éhező lelket betöltötte jókkal. Sötétségben és a halál árnyékában ültek, megbilincselve vassal és nyomorúsággal, mert szembeszegültek Isten beszédeivel, és megvetették a magasságbeli tanácsát. És megalázta a szívüket a szenvedésekben, elgyöngültek, és nem volt, aki segítsen. És kiáltottak az Úrhoz a szorongatásokban, és veszedelmeikből kiragadta őket. És kivezette őket a sötétségből és a halál árnyékából, és kötelékeiket széttépte. Hálát adjanak az Úrnak irgalmasságáért, és csodáiért, miket az emberek fiaival művelt, mert bezúzta az érc kapukat, és a vas zárakat összetörte. Oktalanok lettek gonoszságuk útján, csapások sújtották őket igaztalanságaik miatt. Minden eledelt megutálta lelkük, és a halál kapuihoz közeledtek. És kiáltottak az Úrhoz a szorongatásokban, és veszedelmeikből kiragadta őket. Elküldte az ő igéjét, és meggyógyította őket, és kiragadta őket a pusztulásukból. Hálát adjanak az Úrnak irgalmasságáért, és csodáiért, miket az emberek fiaival művelt, és áldozzák a dicséret áldozatát, és hirdessék cselekedeteit újjongással. Akik a hajókon tengerre szállnak, kereskedvén a nagy vizeken, azok látták az Úr műveit és csodatetteit a mélységekben. Szólt, és viharos szelet támasztott, és fölemelkedtek a hullámai. Fölemelkedtek az égig, és alászálltak a mélységekig, a lelkük sorvadt a bajokban. Megzavarodtak és tántorogtak, mint a részeg, és minden bölcsességük elenyészett. És kiáltottak az Úrhoz a szorongatásokban, és veszedelmeikből kivezette őket. Szélvészét gyönge szellővé tette, és lecsöndesedtek a tenger hullámai. És ők örvendeztek, hogy elcsöndesedtek, és a kívánt kikötőjükbe vezette őket. Hálát adjanak az Úrnak irgalmasságáért, és csodáiért, miket az emberek fiaival művelt, és magasztalják őt a nép gyülekezetében, és a vének tanácsában dicsérjék őt. A folyóvizeket pusztasággá tette, és a vizek forrásait sivataggá, és szikessé a termékeny földeket, a rajta lakók gonossága miatt. A pusztát állótóvá tette, és a víztelen földet vizek forrásaivá. És oda telepítette az éhezőket, és azok lakóvárost építettek. És bevetették a szántóföldeket, és szőlőket telepítettek, és begyűjtötték a termést. És megáldotta őket, és megsokasodtak nagyon, és a jószágaikat nem pusztította. És kevesen lettek, és gyötrődtek a fájdalomtól, és a bajok szorongatásától.
kiöntötte haragját a fejedelmekre, és eltéveítette őket az uttalan sivatagban. És kiemelte a szegényt az inségből, és megsokasította a családokat, mint a bárányokat. Meglátják az igazak, és örvendeznek, és befogja a száját minden gonoszság. Ki olyan bölcs, hogy őrizné ezeket, és megértené az Úr irgalmasságait? A 108. Zsoltár, Dávidé. Kész az én szívem, Isten, kész az én szívem, énekelni és zsoltározni fogok. Serkenj föl dicsőségem, serkenj föl psaltérium és szitera, ébreszteni fogom a hajnalt. Hálát adok majd neked a népek között, Uram, és zsoltározok neked a nemzetek között, mert az égig érően nagy a te irgalmasságod, és egészen a felhőkig a te igazságod. Magasztaltassál az egek fölé, Isten, és az egész földön a te dicsőséged, hogy megszabaduljanak a te szeretteid, szabadíts meg a te jobboddal, és hallgass meg engem. Szólt az Isten az ő szentélyében, újjongok és fölosztom szikemet, és Szukkót földjét kimérem. Enyém Gáloád, és enyém Manasszesz, és Efraim az én fejemnek erőssége. Júda az én jogarom, Moáb az én mosdótálam. A Sarum tiporja Edomot, és rá kiáltok Filiszteára. Ki vezet el engem a megerősített városba? Ki vezet le engem egészen Edomig? Nem, de te, Isten, aki elvetettél minket, és nem vonulsz ki, Isten, a mi seregeinkben. Adj segítséget nekünk a szorongatásban, mert hiába való az ember szabadítása. Istenben szerzünk győzelmet, és ő fogja eltiporni ellenségeinket. A 109. Zsoltár, Dávidé. Dicséretem, Istene, ne hallgass, mert a bűnös szája és az álnok szája megnyílt ellenem. Álnok nyelvvel szóltak ellenem, és gyűlölködő beszédekkel körülvettek engem, és ok nélkül ostromoltak engem. A szeretetemért ellenem fordultak, én pedig imádkoztam. És rosszat tettek ellenem a jókért, és gyűlöletet adtak a szeretetemért. Állíts föléje bűnöst, és ellenfél álljon jobbja felől. Amikor ítéletre kerül, elítélve jöjjön ki, és az imádsága váljon bűnné. Napjainak száma kevés legyen, és a szolgálatát kapja meg más. A fiai legyenek árvák, és a felesége özvegy. Hajléktalanul bolyongjanak a fiai, és kolduljanak, és vettessenek ki házuk romjai közül. Vegye számba uzsorás egész vagyonát, és idegenek ragadják el munkája gyümölcsét. Ne legyen, aki irgalmasságot tegyen vele, és ne legyen, aki könyörüljön az ő árváin. Vesszenek el az ő szülöttei, egy nemzedék alatt töröltessék el a neve. Legyen emlékezetben az Úr színe előtt atyáinak gonossága, és anyjának vétke ne töröltessék el. Legyenek bűneik az Úr előtt mindenkor, és vesszen el emlékezetük a földről. Azért, hogy nem gondolt arra, hogy irgalmasságot cselekedjen, és üldözte a szegény embert és a koldust, és a megsebzett szívűt, hogy megölje. És szerette az átkot, jöjjön is rá, és nem akarta az áldást, távozzon is tőle. Átokba öltözött, mint ruházatba, és az, mint a víz, járja át belsejét, és mint az olaj a csontjait. Legyen az neki, mint öltözék, mely beborítja, és mint az öv, mely mindig körülveszi.
Ez a fizetsége azoknak, akik ellenfeleim az Úrnál, és akik gonoszságot szólnak a lelkem ellen. És te, Uram, Uram, cselekedjél velem a te nevedért, mert édes a te irgalmasságod. Szabadíts meg, mert nyomorult és szegény vagyok, és a szívem megsebesült bennem. Mint az elhanyatló árnyék elenyésztem, kiűzettem, mint a sáskák. A térdem elgyöngült a böjtöléstől, és elsorvadt a testem olajhíján. És gyalázattá lettem nekik, megláttak engem, és a fejüket hajtogatják. Segíts meg engem, én Uram Istenem, szabadíts meg a te irgalmasságod szerint, és tudják meg, hogy a te kezed ez, és te cselekedted mindezt, Uram. Átkozzanak ők, és te áldj meg engem, akik reám támadnak, szégyenüljenek meg, a szolgát pedig örvendezzék. Öntse el pirulás azokat, akik rágalmaznak engem, és mint bélelt palást borítsa őket a szégyen. Nagy hálákat adok ajkammal az Úrnak, és a sokaság közepette dicsérem őt, mert ott állt a szegénynek jobbja felől, hogy megszabadítsa az ítélőktől a lelkét. A 110. zsoltár Dávidé. Mondd az Úr az én Uramnak, ülj az én jobbomra, míg a te ellenségedet zsámoljá teszem a te lábaidnak. A te hatalmat pálcáját kibocsátja az Úr Sionból, uralkodjál ellenségeid közepette. Veled van a fejedelemség a te erődnek napján, a szent ragyogásban. Az anyaméből a hajnali csillag előtt nemzettelek téged. Megesküdött az Úr, és meg nem bánja, pap vagy te mindörökké Melkizedek rendje szerint. Az Úr áll a te jobbot felől, haragja napján eltapossa a királyokat. Ítéletet tesz a nemzetek között, a holttesteket halomba gyűjtik, összezúzza fejüket a széles harcmezőn. Útja közben a patakból iszik, azért emeli magasra büszkén a fejét. A 111. zsoltár. Alleluja! Hálát adok az Úrnak teljes szívemben, az igazak tanácsában és gyülekezetében. Nagyok az Úrnak cselekedetei, vizsgálandók mindazoknak, akik vágyódnak utánuk. Ékesség és nagyszerűség az ő műve, és az ő igazságossága megmarad örökkön örökké. Emlékezetet szerzett csodatetteinek az irgalmas és könyörületes Úr. Eledelt adott az őt félőknek, megemlékezik örökké az ő szövetségéről. Cselekedeteinek erősségét hirdette az ő népének, hogy nekik adja a nemzetek örökségét, kezeinek műve igazság és ítélet. Hűségesek mind az ő parancsai, szilárdan állnak minden időkre, és igazságban és méltányosságban hajtotta végre őket. Megváltást küldött az ő népének, megparancsolta örökre az ő szövetségét. Szent és rettenetes az ő neve, a bölcsesség kezdete az Úr félelme. Jól gondolkodnak mindazok, kik e szerint cselekednek, az ő dicsérete pedig megmarad örökkön örökké. A 112. zsoltár. Alleluja! Boldog az a férfi, aki az Urat féli, az ő parancsolatait igen kedveli. Hatalmas lészen a földön az ivadéka, az igazak nemzetsége megáldatik. Dicsőség és gazdagság van az ő házában, és az ő igazságossága megmarad örökkön örökké.
Világossága lett a sötétségben az igazaknak, irgalmas és könyörületes és igaz. Derűs ember, aki könyörül és kölcsönöz, a dolgait ítéletben rendezi el, mert nem fog meginogni örökké. Örök emlékezetben lesz az igaz, nem fog félni a gonosz hírét hallva. Kész az ő szíve, reménykedik az Úrban, erős az ő szíve, nem fog félni, míg nem lenézhet ellenségeire. Osztogatott, adakozott a szegényeknek, az ő igazságossága megmarad mindörökké, fölemeltetik a feje dicsőségben. A bűnös látja ezt, és harag fogja el, fogait csikorgatja és az irigységben emészti magát, a bűnösök kívánsága semmivé lesz. A 23. fejezet. Amikor leülsz, hogy a fejedelemmel étkezzél, jól figyeld meg, mit tesznek oda eléd, és ne helyezzél el kést a torkodban, ha telhetetlen vagy. Ne kívánj annak étkeiből, mert a hazugság kenyere. Ne azért fáradozzál, hogy meggazdagodj, hanem okosságodban nyugodj meg. Ha szemedet a javakra emeled, már nincsenek is, mert tollat növesztenek, mint a sas, és az égbe szállnak. Ne egyél együtt irigy emberrel, és ne kívánd az ő eledelét, mert amint a lelkében gondolta, olyan ő maga is. Egyél és így áll, mondja neked, és a szíve nincs veled. A falatot, amit megettél, kihányod, és elvesztegeted szép beszédeidet. A balgák fülébe ne beszélj, mert meg fogják vetni beszédet tanítását. Ne érintsd az özvegy mesdjéit, és be ne menj az árvák földjére, mert az ő megváltójuk erős, és ő fogja megítélni ellened az ő ügyüket. Vidd oda a szívedet a tanításhoz, és füleidet a tudás igéihez. A fiú gyermektől ne sajnáld a fenyítést, mert ha megvered vesszővel, nem hal bele. Te vesszővel vered őt, és a lelkét szabadítod meg az alvilágtól. Fiam, ha bölcs lesz a szíved, veled fog örülni az én szívem is, és újjongani fognak a veséim, ha igazat fognak mondani ajkaid. Ne versengjen a szíved a bűnösökkel, hanem az Úr félelmében légy egész nap, mert boldogulni fogsz, és a várakozásod nem vétetik el. Halljad, fiam, és légy bölcs, és irányítsd az úton a lelkedet. Ne akarj ott lenni az iszákosok lakomáin, sem a test tivornyáin, mert az iszákosok és a tivornyázók elenyésznek, és rongyokba öltözik az alvás. Hallgass atyádra, aki nemzett téged, és nevesd meg, ha megöregedett anyádat. Vedd meg az igazságot, és ne akard eladni. Bölcsességet vegyél, és tanítást, és megértést. Örömmel újjong az igaznak atya, aki bölcset nemzett, örvendezik benne. Örüljön atyád és anyád, és újjongjon, aki megszült téged. Fiam, add nekem a szívedet, és szemed őrizze utaimat. Mert mély verem az utcanő, és szűk kút az idegen asszony, mert